Na, tisztelt begyűltek. Így állunk. Lehet közlekedni 42-vel körülbelül. Zsorna előtt. Ungáris a valóság. Eddig is elég rossz volt az útviszony. Itt meg aztán pláne nagyon rossz. Tulajdonképpen Vitnyéttől idáig ez a jellemző az útra, 40 és 60-70 között lehet haladni. Itt már nem érvényesült, amit az előbb mondtam Kópházánál, hogy a közútkezelő ide jött volna. Bár most itt úgy tűnik, egy kicsit jobb lesz Szárföld előtt. Kíváncsi leszek, hogy mi lesz utána. Valószínűleg azért, mert itten védett volt az épületektől az egész, de hát itten ismét ugyanaz. Na, lehet látni a vastag égbordákat az úton. Egyszerűen úgy rázkodik az autó, hogy az csak na. Szerintem lassan le fogják zárni a 85-öst, vagy 86-os, vagy még tovább, melyik út ez. Lassan eléri a járhatatlan kategóriát ismételtem, mint a jó múltkorjában. Na mindegy, ennyi.